Ez most nehezebben viszi, vagy könnyebben? Szerintem könnyebb. De hát úgy hívják, hogy nem úgy fog látszani, mint Persze. Viszont nem borul, nincs is azt figyelni. Na, tényleg, ez rohadt jó egyébként. Hoppá. Jó, van, nyugi, semmi gond. Na, úgy tűnik, hogy akkor elég lesz, ugye? elég. Szuper. Most fog el? Hát igen, már most, Aha. Jó. most érted azt a szabad, hogy ezt tudom mutatni, hogy itt már nehezen éri el. Igen.